Kezdelés. Kiállítás. Újdonságok. Hobbi. A mikrofonnál Miskolci Jenő. Kedves hallgatóim, mint megígértem, ma még egyszer visszatérek a nürnbergi nemzetközi játékáru vásárhoz, és beszámolok a modellvasutak területén látott újdonságokról. A neves villanyvasút gyártó cégek ugyancsak kitettek magukért, hogy felhívják magukra a vásárlátogatók figyelmét. Az egyik cég például felállította a csarnokban egy eredeti oldtimer gőzmozdonyt. A mozdony körül pedig vagy 20 példányban kirakta ugyanennek a mozdonynak élethűen kicsinyített modelljét HO méretben. A látogatóknak így módjuk volt rá, hogy összehasonlítsák az eredetit a modellel, és meggyőződhessenek róla, hogy a modellhűség minden apró részletre kiterjed. A modellhűség ma már amúgy is az egyik legfontosabb jelszava a gyártóknak és a modellvasutazóknak. Minden évben élethűebbek, pontosabbak a modellek. Láthattunk egészen exkluzív, kézzel készített példányokat is. Itt például az első német gőzmozdony, a Saxonia kicsinyített mását. Minden része az eredeti anyagokból, fémből, rézből, fából, bőrből készült. A 30 centi hosszú modellmozdony azonban nem csak külsőleg egyezett pontosan az eredetivel, hanem ugyanúgy működött is. Áráról jobb nem beszélni, 30 000 márkát kértek érte. A mai modellvasutas azonban nem csak az élethűségre ügyel, hanem a korhűségre is. A terepasztal egy bizonyos kor, évtized, évszázad stílusában épül, és ennek megfelelő típusú modellmozdonyok, szerelvények futnak rajta. A választék a vasúti szerelvényekben olyan nagy, hogy semmi akadálya egy például 1880-as, vagy mondjuk 1910-es évekbeli terepasztal elkészítése. Nem csak a megfelelő szerelvényeket kaphatjuk hozzá, hanem a korabeli házakat, állomásokat, építményeket, ipari üzemeket, egészen a korhű utcai lámpákig és a korabeli divat szerint öltözött emberfigurákig. De jaj annak, aki stílushibát követel. A kiállító cégek mind 10-től 20 méter hosszú terepasztalokat állítottak fel a vásáron, amelyek működtek is, természetesen kompjútervezérléssel. Valóságos kis csodaművek voltak ezek, amelyek elkápráztattak, álmodozásra késztettek minden modellvasút építőt. Egyszerre 50 vagy akár 100 különböző szerelvény futkározott, tolatott rajtuk. Volt terepasztal, amely amerikai táját ábrázolta, másik pedig téli alpesi tájnak volt kiépítve, hogy csak kettőt említsek a sok közül. Az újdonságokat még csak felszállni sem tudnám, itt csak néhány példát említek. A Pico cég elkészítette az első nyugatnémet vasúta Saxonia modelljét. Az eredeti 150 évvel ezelőtt, 1839 és 1989 között közlekedett a lipcsei-tresztai vasútvonalon. A személykocsik még inkább hintóhoz hasonlítanak, mint modern vagonokhoz. A Trix cég is elmúlt idők szerelvényeit keltette modell életre. Így a Bajor államvasutak 1898-ban üzembe helyezett D2-es gázmozdonyát, és az 1903-ban épült BR14-es gyorsvonati gőzmozdonyát, hozzá a korabeli személyi és teherkocsikkal. Csak példaként említem, hogy maga a Trix cég 44 új modellmozdonyt és vagont hozott piacra az idén. Új nála a tehervagonokba rakható teheráru sokféle kivitelben. Homok, szén, kavics, persze műanyagból, és aztán ládák, hordók, konténerek, és így tovább. A Märklin cégnél is kísért a nosztalgia.
A Z, a Z miniszériában elkészítették a híres Orient Express modelljét. Az 1-es kerti sorozatban pedig többek között a német irodalmi vasutak EG 589-es villanymozdonyát. Az 52 centi hosszú mozdony szabad ég alatt is működik és távirányítható. Hasonlóan a Märklin céghez a müncheni Reilex cég is készít Z-méretű minimodelleket. Ennél egy mozdony, mint egy hüvelykúj nagyságú. A mérték 1:220-hoz. Szinte hihetetlen, de az alig 11 mm magas vezetőházban minden műszor és kapcsoló élethűen megtalálható, látható, még a fűtő lapátja és olajkannája is. A feliratok alig 1/10 mm-esek, és a szeneskocsiban valódi szén van. A modell a századforduló idejében használt bajor gőzmozdony a hozzávaló kocsikkal. A nosztalgia hullám kirívó ellentétét a Juef francia modell cégnél találjuk. Mi is lehetne más, mint a TGV, a TGV, a francia államvasutak legújabb, leggyorsabb szerelvénye. Az 5 réses szerelvény minden kereke meghajtókerék. Új a kínálatban a müncheni villamos modellje különböző időszakokból. Ezt a vonatforgalom kiegészítéseképpen a telepasztal városkájába építhetjük be. A modell természetesen működik és távirányítható. A villamoshoz hasonlóan a modellvasút telepasztalokra szabályos autópályát is építhetünk, akár tucatnyi autóval, amelyeket külön, tehát a vasúti szerelvényektől függetlenül távirányíthatunk. Apropó távirányítás. A digitális vezérlés már minden nagy modellvasút cégnél megtalálható. Az idén az ismert Arnold cég is piacra hozott egyet. Egy időben 80 mozdony és meg annyi szignálváltó szemafor távirányítható vele. A felszerelés rendkívül egyszerű, rengeteg kábelt és munkát megtakaríthat a modellező, mert az irányító egységből mindössze egy pár drót vezet a sínekbe. Ezért a kényelemért és sokrétűségért persze fizetni kell, a berendezés meglehetősen drága, ára 1000 és 2000 márka között van. Új a piacon a távirányító is, amely a zsebszámítógépekre hasonlít. Ez francia gyártmány. Vele 4 mozdonyt és 20 más villamos berendezést távirányíthatunk a telepasztalon, dróttalanul, a szoba bármely sarkából. Sok értelmét ugyanennek a távirányításnak nem látom, mert hiszen a modellező eleve a telepasztal előtt áll, ha játszik. Ellentéte a sok elektronikának a Märklin cég alfa mesevasútja. Ennél nem törekszenek élethűségre, modellhűségre, hanem sokkal inkább meseszerűségre, fantáziára. A sínek hullámosak, a mozdonyok Walt Disney figuráira emlékeztetnek, a terepasztal házai babaházak. Ezekkel az alfa vonatokkal már a 3-tól 5 évesek is játszani tudnak. Az idén elkészítettek hozzá egy légpárnás modell járművet is. A terepasztal tartozékipar is nosztalgikus. Túlnyomó részt régi, történelmi épületeket, romantikus állomásokat készítenek összerakható, összeépíthető formában. Aztán híres épületek, mint akár az Eiffel-torony vagy a Kölni dóm modelljét. Ennyit, kedves hallgatóim, a modellvasutakról. Hobbi műsorunk ezzel véget ért. Miskolczi Jenő beszélt, a viszonthallásra.